Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és egy mai alkalommal egy igen érdekes témát fogunk tárgyalni, egy igen érdekes témáról fogok beszélni, mégpedig nem más, mint a nyulaknak a kannibalizmusa. Tehát tudjátok az, amikor ti is tapasztaltátok már, hogy az anyanyúl megeszi a kicsinyeit. Hát nem magamtól jutott eszembe ez a téma, megmondom az igazat, és jó is, hogy előhozta az egyik kedves tagunk, ugyanis tegnap kaptam egy levelet, amit este bár átolvastam, de úgy igazából ma munka után tudtam megint rajta gondolkozni, vagy értelmezni a levelet, mert ugye fáradt voltam a tegnapi nap folyamán, és fel is olvasok nektek a levélből, hogy értsétek, hogy miről van szó, és hogy jutott ez az ötlet az eszembe végül. De először is szeretnék magamról egy pár szót, ha még új vagy a csatornámon, akkor tudni kell rólam, hogy 2007 óta tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket. Átlagosan évente ilyen 800 nyúl szokott levágásra vagy eladásra kerülne a gazdaságomból, bár az idén ez a szám egy kicsivel kisebb, talán egy ilyen 30%-kal, ahogy egy videóban beszéltem is róla, de nem akarok panaszkodni, természetesen nem ez a cél. Nagyon sokféle nyulakkal próbálkoztam már, többféle nyulak tenyésztésével, volt benne keresztezés, hibrid, illetve fajtatiszta egyedek is. Ha többet szeretnél rólam tudni, akkor javaslom, hogy nézd meg a csatornámon található videókat, hiszen főleg nyúltenyésztés, de most már fűrtenyésztés témában is találsz különböző kérdésekre választ, és főleg, ha még új vagy itt, akkor és ha tetszett, amit találtál és olvastál vagy hallottál, akkor kérlek lájkold magát a videóimat, iratkozz fel a csatornámra, hogy ne maradj le a későbbi videókról sem, illetve ha szeretnél tag lenni, akkor természetesen nyugodtan csatlakozhatsz a csatorna tagságához, hiszen ezzel is támogatni tudod a munkámat. De visszatérve, tehát magára a témára, a kannibál nyúl. Ugye, és olvasom a levelet, olvasok bele egy részletet, nevet nem szeretnék megnevezni természetesen, hiszen ezt nem egyeztettem le a szerzővel, de mindenképpen felolvasom magát a levélnek a lényegét. Tisztelt vagy kedves beregszászi nyúltenyésztő! Ismét egy kérdéssel fordulnék önhöz, amiből véleményem szerint akár egy YouTube videó is készülhetne, ha ideje engedi. Kérdésem úgy szólna, hogy mitől függ, hogy az anyanyulak mennyi egyedet tudnak felnevelni a megszületett fiókákból, illetve ezt az arányt mivel tudjuk növelni. Saját példám ihlette a kérdést, ugyanis az egyik nyulam első fialásra 9-et fialt, aminek természetesen nagyon örültem, de most, hogy a kicsik majdnem 2 hetesek, csak 5 darab van a fészekben, az anya megevett 4-et. Eddig idézek csak a levélből, és azért eddig idézek a levélből, mert itt nagy valószínűséggel, amiről most a levélben téma van, vagy le van írva, az nem pont a nyulak kannibalizmusa. Mert először is szögezzük le, hogy a nyúl kannibalizmus csak is kizárólag minden esetben, tehát a fialás utáni 24 órában történhet meg, nagyon ritka esetben a fialás utáni 48 órában. És mindjárt el is mondom, hogy miért. De előtte szeretném megköszönni a kérdést a tisztelt tagomnak, aki írta ezt a levelet, hiszen és azt szeretném elsősorban megköszönni, hogy most kérdezett rá. Mert ha 1 évvel ezelőtt tette volna fel ezt a kérdést, nem vagyok benne biztos, hogy pont azt a választ, vagy tudtam volna rá megfelelő választ adni. Ugyanis az elmúlt 1 évben volt arra lehetőségem, hogy volt egy kis szabadidőm, és olvasgattam a Kaposvári Egyetem 2 docensétől is különböző kiadványokat. Most ne kérdezzétek, nem néztem utána, de ha érdekel titeket, hogy kitől olvastam ezeket a szakdolgozatokat, azt szívesen el tudom küldeni privátba, mivel annyira hirtelen jött az ötlet, és így álltak össze fel a fejembe az információk, hogy gondolom gyorsan megosztom veletek, nem fogok rá úgy készülni, mint egy előkészített videóra, és én gondolom, én bízok benne, hogy így értelmesebben talán saját szavaimmal jobban el tudom mondani a lényeget. Tehát mi okozza a nyulak kannibalizmusát? Ugye elsősorban maga a terhességgel, maga a vemhességgel járó
kimerítő dolgok, ugyanis részint arról van szó, hogy amikor az anya ellés után, vagy fialás után, ki hogy nevezid a fialás helyett szakszó, lefialja a kicsiket, és furcsán kezd viselkedni, ez egy természetes, ösztönös magatartás, mivel a fialás során, főleg, hogyha nagyon sok kisnyúlnak ad életet, a szervezete teljesen kiürül olyan tápanyagokból, amire neki a túléléshez, tehát az anya hogy túl tudja élni ezt a fialást és a szoptatási időszakot, feltétlen szüksége van. És úgy igazából ez azért is lép fel hiány az anya szervezetében ezekből a különböző ásványi anyagokból, meg vitaminokból, mert egyszerűen takarmányozási hibákat követünk el. És ugye most elő lehet venni a videóimat, mert beszéltem nagyon sokszor a nyulak takarmányozásáról, én hogyan csinálom, és a többi, és a többi. És igen, általánosságba véve, amit én ott bemutattam nektek a videóban, az nagy általánosságba véve megállja a helyét, mert igaz. És tehát az a fajta takarmányozás, amit én bemutattam nektek, ott garantáltan a legkisebb eséllyel fog előfordulni ez a fajta kanibalizmus. De, megmondom őszintén, volt már nálam is rá példa. És ez kétféle módon nyilvánul meg, amikor az anya nem tudja felnevelni, ugye érzi, hogy nem tudja felnevelni a kicsiket, vagy szétdobálja teljesen, és ez a szétdobálás lehet több okból is, majd erre még külön kitérek, vagy pedig megeszi a kicsiket. És ez a rosszabbik eset, mert ha szétdobálja, akkor az azt jelenti, hogy nagy valószínűséggel vagy valamilyen betegsége van az anyának, akár egy tőgybetegsége, és érzi, hogy nem fogja tudni felnevelni őket, csak bele fog pusztulni, vagy egy zavaró tényező, ugye erről is beszéltem már egy videóban, akár egérbe költözött, pocok elkezdett bejárni a fészekbe, vagy egy hangos kutya kezdett el oda járni, vagy macska szeretne bejutni az ő odujába, vagy érzi a patkánynak az illatát és a többi, vagy a szomszédba hangosan szól a zene, ha emlékeztek egy videómra, és rendszeresen minden héten ott bográcsoznak a nyúlkececet sarkánál, ilyen is lehet. Ez az egyik ok, de a másik ok, hogy teljesen ki van ürülve. Tehát ő próbálja, amikor ez egy természetes, genetikailag bele rögzült ösztön, próbálja úgymond azokat a dolgokat visszavinni a szervezetébe, ami most kiürült. Ami most kiürült a fialás során. És nagyon sokszor ivóvíz hiány, tehát egyszerűen lázas a nyúl, minden megvan a szervezetébe, minden, de nincs előtte kellő mennyiségű ivóvíz. És lehetséges, hogy ez a viselkedési zavarból adódólag, ami a fialás után van, emiatt is elkezdi összerágni a kicsiket. Viszont az anya nem csak emiatt teszi meg. Tapasztalat azt mutatja, és ugye az olvasmányok is, amiket elolvastam ezekbe a könyvekbe, illetve utána jártam, hogy az anya ösztönösen, ha fial például, nem tudom, 10, és abból 2 dögölve születik, ösztönösen már egy vitamin hiány miatt is megeszi a kisnyulakat, visszajuttatja a saját szervezetébe azokat a hiányosságokat, ami kiürült eddig belőle, és egyrészt megcsinál egy ilyen nagyon jó dolgot, mert is nem kellett ő megijedni, mert ugye ha láttatok már fialást, akkor ő megeszi a magzat burkot is, amiben születtek a kicsik, lenyalogatja róla. Én megrökönyödve néztem annó, hogy megfialt, és egy ilyen nagy darab véres akármi is kijött belőle fialás után, és azt egy az egyben nekiállt, becsamcsogta, megette, és így borzongtam, hogy mi lehet ez. És ez egy természetes folyamat, így jut vissza a szervezetébe azok a megfelelő ásványi sók, nyomelemek, amire neki szüksége van. És csinál egy nagyon jó takarítást, ez nagyon sok állatnál megvan. Disznónál is tapasztaltuk, meg sok minden másnál is. Na most tudni kell azt, hogy attól, hogy mi jól takarmányozunk, az nem jelenti azt, hogy adunk nekik zabot, tápot, tritikálét, buzát is, kukoricát, jó minőségű szénát, az nem jelenti azt, hogy akkor is az a nyúl mindig mindent megkapott. Ugyanis a tápba is, még hogyha reggeltől estig csak táppal letetjük, ugye nem szoktunk többféle tápot beszerezni. Nekem tavaly és tavaly előtt 2 éven keresztül
mivel megrendeléseim voltak folyamatosan a nyulakra, ugye a háború kitörése miatt, rengeteg húst vásároltak fel tőlem szervezetek, így most volt az első 2 évem olyan úgymond ideális, olyan esetben ideálisnak mondható, hogy előre tudtam, hogy mikor, ha elérik a nyulak a vágósúlyt, akkor meg fogják vásárolni őket megfelelő árban. Éppen ezért megfelelő minőségű tápot és mennyiségű tápot adtam nekik, persze nem tisztán, hiszen akkor az ráfizetés lett volna, de így határozottan nagyon szépen növekedtek, nagyon szépen elérték a vágósúlyt, és az anyáknak külön rendeltem, mert ugye ez nagy mennyiségbe éri meg, csak legalább egy ilyen 300-400 kilót kellett kérnem minden rendeléskor, de 1 tonnát kellett megrendelni, csak a megrendelő volt olyan kedves, akitől vásárolom a tápot, hogy 500 kilóra ezt lecsökkentette, és ezt az 500 kilót én ráértem tőle 4 hónap alatt megvásárolni, de 4 hónap alatt nekem az anya nyulaimmal ezt a különleges tápot fel tudtam etetni. Mivel az anyáknak, tehát a szoptatós anyáknak teljesen másfajta összetételű tápot hozattam. Tehát ugye, ha ti is bementek bármelyik táborba, mindig megkérdezik, hogy milyen tápra van szükségetek, indító, nevelő, hizlaló, vagy pedig a, nem tudom, szoptatósnak. És ez a nyulaknál is így van. És maga a gyártó, az a táp, amit én használok, a Kremix táp, amiben szintén ugye mindez a 4 fajta megtalálható, még szoptatós nyulaknak is, de én azt még nem próbáltam ki, megmondom az igazat, mert nagy tételbe kellene azt is vásárolni. Na talán a jövő titka, hogyha ezt sikerül elérnem. És tavaly előtt nem is volt ilyen problémám. Tehát, hogy igazából egy nyulamnál se, pedig intenzíven fialtattam, tehát az azt jelenti, hogy tavaly és tavaly előtt nekem a pannun fehér nyulaim évente minimum 6-szor fialtak. 1 év leforgása alatt 6-szor. Csak azt vontam ki a fialásból, tehát magából ebből a körforgásból, amit úgy láttam, hogy nem elég erőteljes, vagy nagyon kimerítette az előző fialás, vagy nem tudtak előképpen, mert túl sokat fialt, például 14-et, és mindet alatt hagytam, mert nem tudtam elosztani a többi között, mivel nem úgy fialtak, ahogy szerettem volna, mert nálam is van olyan természetesen, hogy nem úgy fialnak. Tehát az én gazdaságom sem tökéletes, tehát mindig tanulok én is a saját hibáimon, és ezért is szoktam elmondani nektek, amit én már megtanultam, hogy azt ne kelljen nektek azt a hibát elkövetni. De nem csak ez lehet még a hiba, lehet egy olyan hiba is, hogy te mindenbe minőségi kaját adsz neki, és a többi, és mégis megtörténik ez a probléma, és ez egy harmadik dolog okozza, mégpedig az, hogy a gyógyszeres kezelést nem vesszük figyelembe. Mit jelent a gyógyszeres kezelés? Vannak olyan nyúltenyésztők és nyulászok, akik sajnos, mikor betegek a nyulak, akkor az egész állományt, hogyha valami betegség felüti a fejét, az egész állományt elkezdik ezekkel a gyógyszerekkel, antibiotikumokkal szúrni vagy itatni. Én minden esetben, amikor megkérdezik tőlem, hogy szabad-e a vemhes nyulat oltani vagy itatni, megkérdezem, hogy milyen idős az a vemhes nyúl. Ha 1 hetes még, akkor szabad, de ha már 2 hetes, akkor azt tanácsolom, hogy nem. És én se alkalmazom. Viszont hallottam több embertől, hogy ők akkor is alkalmazták, beoltották, leitatták, és a többi. És ilyenkor még fennállhat a veszély annak, hogy ezek az antibiotikumok úgymond kiölik a nyúlból azokat a hasznos dolgokat, ami miatt a nyúl, amikor lefial, tápanyag szükséglet lép fel. Még egy érdekesség, voltam egy idős tenyésztő bácsinál, ő német óriásokat tenyésztett, és ezeknél a német óriásoknál, hát én nekem is, ha láttátok, elég szép rendszert vezetek, tehát be van szépen fóliázva, melyik nyúl kitől van, mikor volt pároztatva, és a többi, mikor fialt, hányat fialt, melyik apától, melyiktől született, szóval ezek az információk rajta vannak, de ennek a bácsinak a német óriás nyulai még külön étrendet vezetett nyulanként. Értitek? Külön étrendet. Tehát az étetés nála nem abból állt, mint nálam, hogy például összekeverem, tegyük fel 60 liter terményt, táppal meg mindennel, amit úgy mutattam az előző videómban, aztán szépen kiosztom a nyulaknak ennek ennyit, annak függ, hogy hányan vannak, hanem ő egy az egybe tudta, hogy a D1-es ketrezbe lévőnek most murkót kell adnia 1 hétig,
meg neki nem tudom milyen plusz vitaminkúrát kell adnia, meg füvet, meg nem tudom micsodákat, tehát én csak néztem és bámultam. És mondtam, hogy ez ilyen hobbitenyésztőnek ez megengedhető, de aki haszoncéllal csinálja, egyszerűen ez nem oldható meg. De el is mondta, azt mondta nekem, hogy fiam, úgy igazából, ha ismered a nyuladnak a szükségleteit, és megadod neki maradéktalanul, akkor a nyulad nagyon meghálálja, és ez meg fog látszani a teljesítményébe, tehát a fialáskor. Megint csak visszatérve a takarmányozásra. Tehát megbeszéltük azt, és ezt újra csak kihangsúlyoznám, hogy a nyulak kannibalizmusát az első 24-48 órában beszélhetünk kannibalizmusról, és az okozza, hogy tápanyaghiány, vízhiány, vagy pedig valamilyen betegség, amikor érzi, hogy beteg lesz, hogyha ezt nem teszi meg. Amikor már arról beszélünk, amit a kedves tagunk is írt, hogy neki 2 hetes korára eltűntek a fészekből a nyulak, az garantált, hogy nem az anya ette meg. Az anya ilyenkor már nem eszik kisnyulakat. Az nagy valószínűséggel azok a kisnyulak, mivel nem nézte a fészekbe rendszeresen, én is tapasztaltam és csodálkoztam, egy az egybe, az a szőr, amivel kibéleli a fészket, az annyira be tudja őket tekerni vele, hogy amikor a nyúl elpusztul, képes lebomlani teljesen. És ezt majd csak a lebomlott kisnyulat jobb esetben a nyúlketrec takarítása után találunk majd csak maradványokat belőle, szinte teljesen szaktalanra be tudja burkolni ez a szőrzet, tehát ilyen hermetikusan elzárja, és egy az egybe ezek a rovarok, meg minden, ami van, akkor megeszik, lebomlik. Nem fogja megtalálni. Tehát itt valószínűleg a kisnyulak döglöttek meg, és van még egy esély, hogyha van egy patkány, ami bejárt, és kihordott a fészekből egy pár kisnyulat. Ugyanis én ezzel is találkoztam, még a kezdetén, amikor az első ketreceket építettem, és elkövettem azt a hibát, hogy nem volt lebetonozva a föld a ketrec alatt, egy ilyen 5 centis vagy 6 centis lábat hagytam, ami egy idő során ugye betömődött földdel, a patkány pedig alulról felrágta ugye a ketrecnek az alját, és a második szinten is átrágta magát, és szépen onnan a fészekből egy olyan lyukon, amit még véletlenül se tudtam észrevenni, onnan ő bement, és szépen kihordta a kisnyulakat. Sőt, volt egy tél, amikor annyi patkány szaporodott el a hideg tél miatt, és főleg mert a szomszédomba rengeteg állatot tartanak, tehát vannak a szomszédomban bárányok, libák, lovak, kecskék, és még sorolhatnám, tehát van vagy 15 féle állatfajta, meg marha, meg és a többi, hogy onnan annyi patkány jött át, hogy egy az egybe egy teljesen, mikor egyszerre fialt 9 nyulam, a 9-ből 7 nyulaló kihordták a kisnyulakat. Tehát ilyen 60-70 kisnyulat hordtak ki. Bár ez még nagyon az elején voltam a nyulászatnak, tehát ilyen 2010 körül volt ez, ilyen 3 éve nyulászkodtam, de azért nagyon érzékenyen érintett, mert pont a legjobb időszakban fialtak le, télen megint csak pont a legszebb nyulak lettek volna tavaszra, eladnivalók és a többi, de ez van, ezt kell szeretni. Úgyhogy ez a dolog is fennállhat, ez a probléma is. Na most ezt úgy tudjuk megelőzni, és megint csak visszatérve, többen kérdeztétek, hogy kell-e ilyen nyalósókat a nyulaknak adni, hogyha tápoljuk őket. Ha van rá lehetőség beszerezni, mert sajnos én most itt nem tudom beszerezni Ukrajnába, legalábbis nem találtam annyira helyet, ahol be tudtam volna szerezni, igenis szerezzétek be és rakjátok ki, mert mindenütt azt olvastam minden jó szakkönyvben, és hogy ez egyszerűen nagyon fontos, hogy meglegyen. Nagyon fontos, hogy a víz ott álljon a nyúl előtt, és a víz szükséglete mennyi is a nyúlnak. Erről nem tudom, beszéltem-e már, de akkor egy pár szót ejtek, bár lassan már 19 percnél járok, és félek, hogy azért nem fogjátok megnézni ezt a videót, de már nagyon hosszú. A nyúlnak a vízszükséglete egy anyanyúlnak 3 deci szokott lenni per nap fialás előtt. Fialás után viszont a szoptatás időszakban, főleg, hogyha több mint 7 nyulat szoptat, ez felmehet napi 1 liter vízre is. A növendéknyulaknak napi 1 deci és 3 deci között a napi vízszükséglete. Tehát most ezt fejbe így szorozzátok be, és minél szárazabb ételt étettek velük, annál jobban növekszik ez a vízszükséglet.
Úgyhogy ezt mindig tartsátok szem előtt. Téli időszakban legyen előtte víz. Figyeljünk a konyhasó, hogy legyen előtte nyalósó. Ha más nem, megtehetjük azt is, hogy akár keverjünk egy kis konyhasót, darabos konyhasót néha hetente egyszer a takarmányhoz, vagy pedig adjunk káliumban gazdag takarmányokat, mint például a répa, vagy például a burgonya, hogyha hetente egyszer emiatt burgonyával próbálunk etetni. Csak ott meg ugye vigyázni kell a burgonyánál, hogy ott van benne a rengeteg keményítő, tehát ebből is, ha sokat eszik, akkor meg az lesz a probléma. És ne ingereljük a nyulainkat, ne ingereljük az anyanyulakat, nagyon óvatosan fogjuk meg. Benyúlhatunk a ketrezbe, mint említettem, ha te vagy a gazdája a nyúlnak, és te szoktad etetni, itatni, de ha azt látod, hogy a nyúl esetleg ideges, vagy és a többi, és mégis meg szeretnéd nézni, hogy hányat fialt, vagy hogy fejlődnek, és a többi, akkor vedd ki az anyanyulat, hogy ne láss, amikor benyúlsz a fészekbe, úgy nézd meg, nézd körül, nincsenek-e egerek, nincsenek-e patkányok a közelbe, és akkor ezt a kannibalizmust egy az egyben meg tudod előzni. Oké? Tehát ezért kannibálok a nyulak, úgyhogy ezt ki lehet kerülni, figyeljünk az étetésre továbbra is, hogy minél jobb minőségi kaját adjunk neki. És igen, még egy választ szeretnék adni, még egy felvetésnek, ugyanis egyszer egy gazda vásárolt tőlem anyanyulak, 2 darab anyanyulat, de viszont bakot nem vett hozzá, pannon felrett tőlem, azt mondta, van neki fehér nyula. Én elmondtam neki, hogy attól, hogy fehér egy nyula, az nem biztos, hogy pannon, és nem biztos, hogy jó minőségű. Aztán megvádolt engemet, hogy bár mindenhol terjesztem azt, hogy milyen szuper nyulaim vannak, de az igazság az, ővele jó kitoltam, mert neki nem fialt az egyik csak 2 vagy 3. És megint csak utaltam ennek a vásárlónak arra az észrevételre, vagy arra a tudásra, amit leírt ez az egyetemi docens és a Kaposvári Egyetem egyik egyetemi docense az egyik írományában, hogy igenis nagyban függ, hogy mennyi kis nyúl lesz az anyanyúlba, nem csak attól, hogy milyen a bak, nem csak attól, hogy milyen a nőstény, hanem milyen vitaminokat kap meg a bak és a nőstény pároztatás előtti időszakban. Tehát, hogyha megfelelően van etetve, és a megfelelő etetés nem az, hogy itt tonnaszámra áll előtte a kukorica, vagy tonnaszámra mindenféle kaja, hanem a megfelelő etetés az, hogy minden vitaminban gazdag, ásványanyagban gazdag dolgot adjunk meg a nyulainknak. És még hozzátenném röviden, éppen ezért szoktam javasolni, hogy amikor lefial a nyúl, akkor zöldfüvet adjunk neki, mert bár a zöldfűnek tápértéke nincs, viszont egy nagyon jó hatása van, egy ilyen 30-40%-kal is akár nagyobb tejhozamot képes produkálni a fűben lévő dolgok miatt. Úgyhogy gyerünk, hajrá, minél több szép nyulatok legyen, és ha még van kérdésetek ezzel kapcsolatosan, akkor tudok csinálni még ebben a témában még egy úgymond tudományosabb videót is, de ha úgy gondoljátok, hogy ez elegendő a kérdésre válaszként, akkor se a ti agyatokat, se a saját agyamat nem darabolnám felfele a tudományos kutatások eredményeivel, mert bár elolvasni ezeket a dolgokat nagyon jó, hogy le van írva, de ugye őszintén nagyon sok mindenről olyan dolgok vannak leírva, amit mivel az nem az én szakterületem se, és gondolom nem biztos, hogy a tietek se, tehát nem egy agrármérnökök vagytok, nem biztos, hogy érdemes erről így gondolkodni. Pont ezért a saját szavaimmal osztottam meg, remélem érthető volt. Ha igen, akkor kérlek iratkozzál fel a csatornámra, szívesen látlak tagként, és ugyanúgy keressetek meg természetesen privátba, minden tagnak nagyon szívesen válaszolok, hiszen ezzel is szeretném megköszönni azt, hogy támogattatok és támogattok a munkám során a tagságotokkal. És még szeretném azt is megköszönni, hogy növekszik továbbra is a közösségünk, tehát több mint 2620 feliratkozónál tartunk. Remélem a 3000-et is el fogjuk érni minél hamarabb, illetve most szeretnék egy pár tagnak még, aki itt van, megköszönni azt legutoljára, akik csatlakoztak. Egy pár nevet szeretnék felolvasni, hogy ezzel is megköszönjem azt, hogy támogatják a munkámat. Egy pillanat türelmet kérek tőletek, ugyanis be kell lépnem. Igen,
Először is Török Esztertől szeretném megköszönni, Szuhánszky Andrástól, Pusztai Zsolttól, illetve Kis Tamástól, Paszterkó Márktól, Olák Bénitől, Vinek Jánostól, Nikolett Tankótól, Baranyai Mihálytól, Mészáros Zsolttól, akkor van egy Attilánk, aki csak Attila, Bodnár Tibortól, Gombkötő Pétertől, Krakkai Tibortól, egy Sándortól, Nagy Krisztiántól, Varga Dávidtől, György Róberttől, F. Loritól, Koncz Tibortól, Miskolci Doriántól, Szoboszlai Józseftől, Jászai Lászlótól és Vancsik Tibortól. Nagyon szépen köszönöm a támogatásotokat, nagyon szépen köszönöm, hogy nézitek a csatornámat, és hálás vagyok érte, hogy ezáltal is segítitek a munkámat. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, légy te is ugyanúgy a nézőm továbbra is, és írjatok, jelezzétek, milyen kérdésben, milyen témában szeretnétek egy újabb videót. Sziasztok!